67 éves korában elhunyt Magósz Judit 6-szoros Európa-bajnoki aranyérmes asztali teniszező, a sportág történetének egyik kiemelkedő alakja. A Magyar Szövetség, MOHAC, honlapjának csütörtöki tájékoztatása szerint Magósz 1972-ben már kétszeres Európa-bajnoknak mondhatta magát, később további 4 aranyat nyert. Kétszer lett a kontinens legjobbja egyesben, női párosban és csapatban is, még világbajnokságon csapatban kétszer végzett negyedikként. Magósz Judit az 1982-es Magyarország-Nagy-Britannia Superliga asztali teniszmérkőzésen a sportcsarnokban MTI fotó. Német Ferenc Magósz Judit 26 országos bajnoki címe mellett a statisztika 13 bajnokcsapatok Európa kupája diadalának is részese volt. Az ázsiai játékosokra jellemző tolszárfogással játszó kiválóság a KSI, a statisztika és az ESPK sportolója volt, míg az német szövetségi köztársaságban a Saarbrückent és az Elfisberget erősítette. Örökös magyar bajnok, 4-szer választották az év magyar asztali teniszezőjének, 1973, 1974, 1976, 1978, utóbbi évben az év magyar sportolónője címet is elnyerte. Az európai asztali teniszezők 2015-ben megalapított hírességek csarnokába az elsők között választották be.